Egy film, ami elmond mindent az életről. Nem más neve, a Squid Game. Több játékból áll. Másoknak elég ijesztőek, akik szerepelnek benne. De hát, akik jelentkeznek, azoknak ez az ára. De ez csak egy előzetes, a rendes film holnap fog felkerülni elvileg. Remélem ez a film fog tetszeni nektek, ezt ti miattatok csinálom, hogy a film elkezdődött, Squid Game első évad. Na, szóval akkor emberek, jöjjenek ki, sorakozzanak fel a vonal elé. Ennek a játéknak a neve piros lámpa, zöld lámpa. Ha azt mondom, hogy zöld lámpa, akkor elindulnak. Ha piros lámpa, akkor megállnak. De aki megmozdul, az kiesik. Úgyhogy kezdődik.